Mégiscsak meg kellene néznünk. Úgy van, megtekintjük. Tényleg a tájra! Azt akartam!
X szamárra változtatnak téged. De tényleg, de akkor egy kosú oroszlán lett egy kosú szamár lenne, vagy az maradna? Nekem lenne egy ötletem. Mi? Kalapáccsal kiverni a fogam? Vagy parittyába kilőni, ahogy én téged ismerlek? Köszönjük!
kapni. Egy pár részért megnézheted. Mindig tudtam, hogy ilyen nagyképű vagy, de hogy ennyire? Ide nézz, Macska Mati, az én nagyverőm, ez szuper! A fogorvos szüzébe veszek, nem adja a nagyét! Ide nézz, Szerafin, az én nagyverőm, ez szuper! Törbe szuper! Tudjuk, mit mondogatod annyit? Nakinek van az erdőben fogtam, és el? Nakinek? Csodálatod meg, csoda szép fényre! Csoda nekem! Ami azt illeti, hogy nem tudom rosszán vagy te. Kis mitugrás, kirítása se, foglalkozom is én veletek. Hová még, Siegfried? Még nem is látok a fogkövésedet. Hagyjad csak, hadd menjem. Vidá, Siegfried! Épül a régi farkas verem felé, néz! Nézd a lábad alá! Siegfried! Nagyon megütötted magad? Mit jajdok, nem tötted semmit? Miért, hogy nem törött? A betemök fogam! Kitörött! Ez a csoda fog! Mit csiránkozott? Megérdemelted. Igaz, nagyképű voltam, ne haragudjatok. Mondd csak, amint ti vissza tudnád varázsolni a fogam. Sajnos nem. De tudod mit? Ide varázsolok egy gránit követ, amiben beleagyazok a számfogadat, és ez itt marad örök emlékeztetőül, hogy többé senki se legyen közülünk felvágós. Egy kis versit is kéne a gránitba vészni aranybetűkkel. Az nagyon jó lenne, hogy ez arra legyen még mű, hogy így járok nagyképű. Te meg, Bruknál, Siegfried, igen, akkor soha többé nem leszel nagyképű. Épp a te szárgyán! Egyáltalán, hogy mersz engem megszólítani? Kinek állítottak a te szempogadnak emlékművet? Gránitba vésve, aranybetűkkel. Na kinek lesz emlékműve? Na kinek? Csoda!